Kormányválság. Január végéig a Viktoriai Palotában akarja látni Viorica Dăncilă kijelölt miniszterelnököt Liviu Dragnea. Elemzők szerint a kormány stabilitása a szociáldemokrata pártelnökön múlik. Tankönyvkrízis. Még mindig nincs tankönyvük a magyar 5. osztályosoknak. A tét most már az, hogy ne ugyanez a helyzet fogadja őket a következő tanévben. Köszöntöm Önöket, kezdjük a híradót. Gondokat okozott az éjszaka és a mai nap folyamán is a megerősödött szél és a jelentős mennyiségű, elsősorban havazás formájában jelentkező csapadék. Az ítéletidő a hegyvidéket és az ország keleti, délkeleti részét érintette. Székelyföld legnagyobb részén is problémát jelentettek a havazás és a széllökések az elmúlt 24 órában. Az utak a hó és szél miatt sok helyen nehezen voltak járhatók, egyes szakaszokon az úttestre zuhant fák akadályozták a forgalmat. Hargita és Kovászna megye néhány települése áram nélkül maradt, Parajdon azonban például a kiesést tartalék generátorral pótolták. A megye több tanintézményében felfüggesztették az oktatást. A belügyminiszter a narancssárga vészjelzésnek szentelt tájékoztatón számolt be a hatóságok közbelépéséről. Meg szeretném jegyezni, hogy ma éjjel több mint 3500 tűzoltó, 4500 rendőr, 3500 csendőr volt kint terepen. Tegnap 17 órától kezdődően megnöveltük a belügyminisztérium operációs központjának személyzetét a vészhelyzeti felügyelőség operatív csoportjával. A vészhelyzeti felügyelőség azokból a megyékből, ahol nem voltak gondok, személyzetet és felszereléseket küldött a hóvihar sújtotta térségekbe. Országos szinten is több utat kellett ideiglenesen lezárni. Elsősorban Dobrudzsában és az ország déli részén mintegy 30 ezeren maradtak egy időre áram nélkül. Az előrejelzés szerint a rossz idő nem tart sokáig, holnapra feloldják a vészjelzés érvényességét. Január végéig szeretné felállítani a PSZDA de többség az új kabinetet, ezt Liviu Dragnea szociáldemokrata pártelnök jelentette be. Ennek érdekében a parlamentet rendkívüli ülésszakra hívták össze. Az államelnök a stabilitás mellett foglalt állást, és nem hallgatta meg az ellenzékiek javaslatát, hogy utasítsa el a szociáldemokraták jelöltjét, ami súlyos válságba sodorta volna az országot. Vélte Liviu Dragnea PSD elnök, miután Klaus Johannis megbízta a párt jelöltjét, Viorica Dăncilát az új kormány megalakításával. Dragnea január 29-ét jelölte meg az új kabinet beiktatásának határidejeként. Annyira leszűkítenénk az időt, amennyire az alkotmány és a parlament két házának a szabályzata lehetőséget biztosít. Január 29-én szeretnénk beiktatni az új kabinetet. Továbbá hétfőre összehívtuk a PSD Országos Végrehajtó Bizottságát, hogy tárgyaljunk az új kormány személyi összetételéről. A kijelölt miniszterelnök első általánosságokat tartalmazó nyilatkozatában a kormányprogram megvalósításának a fontosságát, valamint a centenáriumi év jelentőségét emelte ki. Várom, hogy megszavazzanak a parlamentben, mert nagyon fontos a számunkra a kormányprogram gyakorlatba ültetése Románia és a románok javára. Kezeljük a 2018-as évet, a centenárium évét a megfelelő módon, ugyanakkor készítsük elő az Európai Unió tanácsa elnökségének átvételét 2019. január 1-től. A kormány beiktatása előtt a kabinet tagjainak meg kell jelenniük a parlament szakbizottságai előtt, majd a plénumnak meg kell szavaznia a kormány összetételét, mielőtt a beiktatási ceremónia megtörténhet. Az újabb kormányválság kapcsán vitatkoztak meghívottjaink Sajtóprész című politikai elemző műsorunkban. A vendégek abban egyetértettek, hogy nem valódi kormányválságról van szó, hanem Liviu Dragnea PSD elnök hatalmi ambícióiról. Egyértelmű, hogy Liviu Dragnea azt akarja, hogy minden döntés az ő kezében legyen. Ezt mondta Sajtóprés című magazinműsorunkban Pataki István, aki szerint az eddigi két kormányválságot az okozta, hogy a pártelnök által kiválasztott miniszterelnökök függetlenedni akartak. Az újságíró szerint ilyen szempontból Dragnea rosszul választotta meg őket, amit a héten maga is elismert. Úgy véli, az új jelölt sorsa is attól függ majd, hogy mennyire lesz Liviu Dragnea bábja. Ja, most azt mondta, hogy nem ő választott, de hiszen nyilvánvalóan ez nem pontosan így van. Lehet, hogy harmadszor sem választ jól, de az biztos, hogy a döntő az lesz Viorica Dăncilánál is, hogy lojális lesz-e, eléggé lojális tud-e lenni Dragneához, Dragnea tud-e kormányozni a háttérből Dăncilă révén.
Az ellenzéknek nincs semmilyen szerepe a sorozatos kormányválságokban, ugyanis gyakorlatilag nem létezik. Ezt már Szász Attila mondja, aki szerint az előrehozott választások követelése is csupán színjáték. Jelenleg ugyanis az történik, amit a PSD akar. PSD dönti elő van stabilitásunk, tehát mindegyik válságot a PSD okozta. Tehát ők kormányoznak, ők belül vitatkoznak, ebből lesz politikai válság, többiek asszisztálnak. Ezután mindenki elmondhatja, például az ellenzék, ugye a liberálisok, meg a mentsük meg Romániát, hogy előzött választásokat kérnek. Ez szerintem pont úgy kamu, tehát nagyon jól tudják, hogy többet veszítenének egy ilyen akcióból, mint amennyit nyernének. A PSD-ALDE parlamenti többség jelenleg kényelmes kormányzást biztosít, bármit is állít az ellenzék, mondják a sajtóprésben nyilatkozó újságírók. Szerintük éppen ezért az előrehozott választások esélye a nullával egyenlő. Ugyanakkor a leendő kormány stabilitását csupán az veszélyezteti, hogy nem a párt legerősebb embere áll az élén. Az Európa Tanács keretében működő korrupció ellenes államcsoport a GRECO jelentése szerint Románia csekély haladást ért el a korrupció megelőzése terén, ami a törvényhozókat, a bírákat és az ügyészeket érinti. A GRECO szerint Románia nem helyez kellő hangsúlyt a fedhetetlenségi ügynökség tevékenységének hatékonyabbá tételére. A dokumentum leszögezi, túl gyakran élnek a törvényhozók a sürgősségi eljárás lehetőségével, ugyanakkor széleskörű egyeztetés vagy az átláthatóság elvének betartása nélkül fogadnak el törvényeket. A GRECO hiányolja a vezető ügyészek és bírák kinevezési eljárásának objektivitását, és úgy véli, a legfelsőbb igazságszolgáltatási tanácsnak fontosabb szerepet kellene kapnia a procedúrában. A szervezet plenáris ülésén, amelyen a jelentést elfogadták, arról is döntés született, hogy sürgősen felülvizsgálják az igazságügyi törvényeket módosító három jogszabálytervezetet. Óriási különbségek vannak a romániai megyék között az ingatlanpiaci tranzakciókat és az építkezéseket illetően. A székelyföldi megyékben éppen csak döcög az ingatlanpiac. A részleteket Vasgál Lórend kollégánk ismerteti. Tavaly közel 630 ezer ingatlanpiaci tranzakciót jegyeztek Romániában. Ehhez nagymértékben hozzájárult egyébként az első ház program is, amelynek keretében kedvező feltételek mellett, azaz mindössze 5%-os önrésze jutottak hitelhez az igénylők. Az Országos Kataszteri Hivatal egy statisztikát is közzétett arról, hogy hova csoportosul a legtöbb ingatlan tranzakció az országban. De még mielőtt ismertetnénk a számokat, a statisztika azt mutatja, hogy az ingatlan ügyletek száma egyértelműen a gazdaságilag fejlettebb megyékben volt magasabb. De nézzünk a statisztikai adatok mögé. Nem meglepő, hogy az összesítés élóvassa a főváros. Bukarestben tavaly közel 82.500 ingatlan adásvételt jegyeztek, a második helyen Kolozs megye áll csak nem 44.000 tranzakcióval, a harmadik pedig Ilfov megye. A rangsorban Temes, Jas és Brassó megye következnek. A sereghajtók listáját Krassó-Szürény megye vezeti alig 3.600 tranzakcióval, de Szilágy és Teleormán megyékben sem érte el a 4.500-at az adásvételek száma. A székelyföldi megyék is a gyengén teljesítők közé tartoznak. Míg Maros megyében kevéssel több mint 9.800 ingatlan ügyletet jegyeztek, addig Hargita megyében 7.400-at, Kovászna megyében pedig mindössze 4.500-at regisztráltak. Az építkezési telepek számát illetően is jelentős a különbség a megyék között. Ez természetesen azzal is magyarázható, hogy ott, ahol nagyobb kereslet mutatkozik az ingatlanok iránt, ott jóval magasabban megkezdett építkezési munkálatok száma is. Romániában tavaly mintegy 29.200 építkezés zajlott, amelyek összértéke meghaladta a 167 milliárd lejt. A legtöbb, azaz 2131 építőtelep a fővárosban volt, közel 2000-rel Temes megye a második, és 1751-jel pedig Kolozs megye a harmadik. Ez csak nem 1000-rel több, mint Maros megyében, ahol 774 építőtelepet tartottak nyilván tavaly. Hargita megyében 457, Kovászna megyében mindössze 207 építkezési munkálatot jegyeztek. Közeledik az első fél év vége, az ötödikes magyar tanulóknak viszont még mindig nincs tankönyvük. A román nyelvű tankönyvek is 10 hetes késéssel jutottak el az iskolákba, a fordítások azonban azóta sem készültek el, a helyzet egyáltalán nem biztató.
Bár a tanév közel fele lejárt már, a Marosvásárhelyi Európa Gimnázium 5. osztályos magyar tanulói továbbra is tankönyv nélkül kell tanuljanak. A minisztérium az ügyről nem vesz tudomást. Azt nyilatkozza, hogy minden rendben, vannak tankönyvek. Azt elfelejtik, hogy a magyar tagozatnak is szüksége lenne erre, és figyelmen kívül hagynak bennünket. Ezt Papenikő mondja, a Marosvásárhelyi Európa Gimnázium aligazgatója. Hozzáteszi, a tankönyvek érkezésének idejéről semmilyen tájékoztatást nem kaptak a pedagógusok. Semmi információt nem kaptunk, sajnos. Hát érdeklődünk, követjük a tanfelügyelőség honlapját, a minisztériumét, de egyelőre nem jelent meg semmi. Attól tartok, hogy ha lefordítják a tankönyveket, akkor lehet olyan is, hogy megint a licitálásnál problémák, gondok akadnak, mint ahogy szokott lenni sajnos. Ennél még rosszabb azonban a helyzet. Ebben a tanévben biztosan nem lesz tankönyv a magyar ötödikesek padjain. Ezt már Magyari Tivadar mondja, az RMDS oktatáspolitikáért felelős ügyvezető alelnöke. Szerinte a tét jelen pillanatban már az, hogy a következő tanévben is ugyanez a helyzet fogadja-e a már hatodikos tanulókat. Most már kifele megyünk az ötödik osztályból. Ez azért probléma marad, és nagyon nehezen, de sikerrel pótolják különböző módszereikkel a pedagógusaink ezt a hiányt. De most már a minisztérium szempontjából és a mi oktatáspolitikánk szempontjából már a hatodikos tankönyvekkel kell foglalkozzunk. Az oktatási szakértő hozzátette, a jövő évre nézve valamivel jobb kilátások vannak, annak köszönhetően, hogy a minisztérium központosította a tankönyvkiadást, így a versenyeztetés és esetleges fellebbezés ideje kiesik a jövőben. Tudomány és emberi sorsok a Szapiencián, beszámolunk róla a híradó második felében. Toborzás. Több száz állást hirdetett meg a rendőrség, ez a magyar anyanyelvűek számára is jó alkalom arra, hogy bekerüljenek a közigazgatásba. Tudomány népszerűsítés. Emberi sorsokon keresztül mutatnak be a Csíki Szapiencián olyan találmányokat, amelyek a felelősségteljes kutatás szempontjai szerint jöttek létre. Romániában a legkisebb az egészségbiztosítási hozzájárulás mértéke, azonban ennek fejében minőségi ellátást várunk el, mondta el mérlegkészítő sajtótájékoztatóján Laurencio Mihály, az országos egészségbiztosító pénztár elnöke. Kitért ugyanakkor a biztosítási rendszer hatékonyabb átételét szolgáló erőfeszítésekre is. Nem vitás, hogy elégtelen a finanszírozás nagysága. Ezt mondta Laurencio Mihály, az országos egészségbiztosító pénztár elnöke a házi orvosi rendszer kapcsán kirobbant vitára reagálva. Kiemelte ugyanakkor, hogy idén 17%-kal nőtt az alapszolgáltatásokra szánt ráfordítás, és erőfeszítéseket tesznek annak érdekében, hogy tehermentesítsék a házi orvosokat a bürokráciától. Szerinte egyébként az egyes orvosok menedzseri rátermettségétől is függ, hogy az állami finanszírozás mellett még milyen forrásokhoz jutnak hozzá. Európai szinten Romániában a legkisebb a TB hozzájárulás nagysága, emelte ki a biztosító pénztár elnöke, hozzátéve ennek ellenére mindenki minőségi ellátást akar. Felhívta a figyelmet arra, hogy ezt a hozzájárulást is csak a lakosság töredéke fizeti. Ha azt nézem, hogy 5 millió befizető van 19 millió biztosított mellett, akkor azt kell megállapítanom, hogy a törvényes befizetési kötelezettség tulajdonképpen nem létezik. Szerintem a társadalomnak fel kellene vetni a kérdést, hogy milyen egészségbiztosítást szeretnénk Romániában. Általános adókivetést és költségvetésből való finanszírozást? Mennyit vagyunk hajlandóak ezért fizetni, és ki fogja érte állni a számlát? A rendszerben működtetett elektronikai rendszer okozta problémákkal kapcsolatosan azt mondta, folyamatosan dolgoznak azon, hogy ennek a működése zökkenőmentes legyen. Hangsúlyozta, szó sem lehet arról, hogy lemondjanak ennek a használatáról, hiszen segít a TB alapok kárára elkövetett csalások kiszűrésében. Országszerte több mint 700 állást hirdetett meg 2017 végén a rendőrség. A helyek száma megyénként változik, a tiszti és altiszti posztokra január 19-éig, a többi állásra január 26-áig lehet jelentkezni.
Péntekig még jelentkezhetnek versenyvizsgára azok a személyek, akik tiszti és altiszti rendőri állásra pályáznának, illetve további egy hetük van azoknak, akik a rendőrség kötelékében, de más szakterületen dolgoznának. Ádám Gábor, az Etnokulturális Kisebbségek Forrásközpontjának igazgatója szerint ez a magyar anyanyelvűek számára is jó alkalom arra, hogy bekerüljenek a közigazgatásba. Közöttük vannak tiszti, altiszti és munkaszerződéses állások is. Többségében mind olyanok, amelyek a rendőrség számára fognak különböző szakterületeken szolgáltatásokat nyújtani. Például szükségük van Bihar és Hargita megyében pszichológusra, más megyékben közgazdászokra, informatikusokra, logisztikusokra. A Kolozs megyei rendőrfőkapitányságon 10 állásra hirdettek versenyvizsgát. A rendőrségi szóvívő felhívta a figyelmet arra, hogy a jelentkezők ellenőrizik az állás betöltéséhez kért szakmai tapasztalatot. A Kolozs megyei rendőrfőkapitányság 4 tiszti és 2 altiszti állást hirdetett meg. A gazdasági, logisztikai és közlekedési vonalon további 4 munkaszerződéses állás van meghirdetve. A tiszti és altiszti munkahelyekre január 19-éig lehet iratkozni. A más szakterületekről érkezők számára január 26-án zárul le a jelentkezés. Az érdeklődők a megyei rendőrkapitányságok honlapján kereshetnek rá arra, hogy egy adott megyében pontosan milyen helyeket hirdettek meg, illetve szintén itt tették közzé a jelentkezéshez szükséges iratok listáját. Az iratkozást valamennyi esetben versenyvizsga követi. Kiegészíteni a Marosvásárhelyi RMDSZ a diákoknak járó tanulmányi ösztöndíjakat. A szövetség helyi szervezete az idei tanévtől érdemösztöndíjban is részesíteni a tantárgyversenyeken jól teljesítő diákokat. Határozott tervezetet dolgozott ki a Marosvásárhelyi Tanács RMDSZ frakciója a diákoknak kiutalandó ösztöndíjak szabályzatáról. Eddig Marosvásárhelyen azok a tanulók részesülhettek tanulmányi ösztöndíjban, akik egy iskolai évben elérték a 850-es tanulmányi átlagot. Konkrétan ők havi 50 lejes támogatást kaptak a várostól. Az első fél évben 4750 tanulót érintett ez az ösztöndíj, a második fél évben 6546 tanulót érintett, ez összesen 564.800 lej volt, 122.000 euró. Ezt azonban egy lépéssel tovább kell vinni, mondják a Városi Tanács RMDSZ-es képviselői. A szövetség határozattervezetben kéri az úgynevezett érdemösztendíjak bevezetését. Ebben azok a diákok részesülhetnének, akik az országos tantárgyversenyeken első, második vagy harmadik helyezést érnek el. Az ösztöndíjnak az értéke 500 lej. Igen, és ezzel ugye buzdítani szeretnénk a diákokat arra, hogy ugye érdemes tanulni, és érdemes ezt csinálni. A határozattervezet várhatóan a februári soros tanácsülésen kerül napirendre. Európa szerte népszerű vándorkiállítás nyílt Csíkszeredában a Szapiencia Erdélyi Magyar Tudományegyetem épületében. A tárlaton emberi sorsokon keresztül mutatnak be olyan az orvostudomány területén használt találmányokat és módszereket, amelyek a felelősségteljes kutatás és az újszerű gondolkodás szempontjai szerint jöttek létre. 29 európai intézménnyel partnerségben vesz részt a Szapiencia Erdélyi Magyar Tudományegyetem Csíkszeredai Kara a Horizon 2020 program által támogatott Sparks nevű projektben. Ennek célja, hogy felhívja az emberek figyelmét arra, hogy ők is a tudomány alakítói lehetnek. A kiállításnak a fő üzenete, hogy a tudomány és az innovációnak az alakítói nem csak a tudományos műhelyek lehetnek, hanem mi magunk is, tehát az átlagember is hozzájárulhat, és 7 olyan eseten keresztül mutatja be, hogy hogyan lehet a tudományos fejlődéshez hozzájárulni, mint például egy Parkinson-koros beteg. A kiállítás a művészet és tudomány találkozását is bemutatja, olyan alkotásokon keresztül, amelyek feltárják a tudomány jövőjét. Ilyen például egy képzeletbeli nanórobot, amely manipulálja az idegrendszert, hogy elfolytsa a tudatos és tudatalatti vágyakat. A kiállítás megnyitóján a Környezetvédelmi Őrség államtitkára a Szapiencia Egyetemet dicsérte, amiért megteremtette az intézmények közötti kapcsolatot. Egy asztal mellé hozta a közegészségügyi hivatalt, a kórházt, a környezetvédelmi hivatalokkal. Hisz lássuk, hogy a környezeti problémák, az egészségügyi problémákat nem lehet
külön kezelni. Egységben kell kezelni, egységes megoldásokat kell találnunk. A vándorkiállítás 2016-ban indult útjára, az évek során közel 1 millió látogatója volt Európa szerte. A csíkszeredai tárlat március 23-áig lesz látogatható. Készül az olimpiára Tófalvi Éva, sporthírekkel folytatjuk. A második idegenbeli győzelmét aratta a kolozsvári UBT férfi kosárlabda csapata a FIBA Európa Kupa második csoportkörében. A belga Mons után Ciprusra utazott Mihály Szilvasán együttese, ahol kiélezett csatában 71-67-re legyőzte a Kerávnos csapatát. A Barrót nélkülözni kénytelen kolozsváriak nehezen fették le a beállós posztot. Drungi László játékán meglátszott, hogy nem itt érzi magát a legjobban. A győzelmet azonban a kiváló védekezés hozta meg a kolozsváriaknak, akik gyakorlatilag végigvezettek a mérkőzésen. Kuti Nándor 5 pontot szerzett a csapatának, olyan látványosat is, mint amilyen a Sákics passzából szerzett zsákolás. Az UBT jövő héten is idegenben lép pályára. Hollandiában a Donar Gröningenen vehet revansot a Kolozsváron elszenvedett vereséget követően. Az idei Dakar Rally utolsó dűnéjén is átverekedte magát a mezőny a Fiambala környéki fehér, finom szemcséjű homoksivatagban. A 11. szakasz az idei kiadás második maraton etapjának első fele volt. Azaz a versenyzők nem kaphattak segítséget a műszaki csapattól, maguk kellett megoldják esetleges technikai problémáikat. A szatmárnémeti Gyenes Emmanuel továbbra is a megszokott stabil ritmusban halad, a szakaszt a 30. helyen zárta. Összetettben pedig egy újabb helyet lépett előre, most a 24. pozícióból várja a folytatást. A maraton etap második részét ma rendezik Fiambala és San Juan között. A 375 kilométeres mért távon a versenyzők elhagyják a magas fensíkot. Sziklás terepen számos kanyar vár a motorosokra, az erőnlét nagy szerepet játszik majd a továbbiakban. Közel áll az olimpiai részvételhez Tófalvi Éva sílövő. A hargitafürdői sportolónak ez lenne a 6. olimpiája, a kvalifikációs időszak január végén zárul. Más évekhez képest visszaesés tapasztalható a romániai női biatlon sportban, hisz az elmúlt 20 évben mindig volt résztvevője a téli olimpián. Az idén azonban egyelőre csak remélni tudják, hogy lesz a rajtnál Pjongcsángban romániai női sílövő is. Ehhez a legközelebb a veterán Tófalvi Éva áll, aki már 5-ször vett részt 5-karikás játékokon. Jelen pillanatban egyetlen, akinek megvan a kvalifikálása, az Éva úgy néz ki, de reméljük meg is tartja, ugye ez január 21-én fejeződik be. Szeretnénk, ha kettővel mennénk, maximum kettővel, mert a román csapat lányoknál 5 fiú az már az kijutott. Márton Simonnak ez lenne a 6. olimpiája, akár csak Tófalvi Évának. A sportoló legközelebb a németországi Ruhpoldingban áll világkupa futamon rajthoz, majd ezt követően az olaszországi Antholz Anterselva következik. Híreinket látták, kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!